Szeretettel köszöntök minden kedves vendéget Galvács község önkormányzata, valamint Galvácsért Baráti Kör Egyesület nevében az október 23-ai tér ünnepélyes átadásán. Kérem, fogadják szeretettel énekművészeinket! Nem csak egyszer nyílnék, minden évben négyszer virágba borulnék. Nyílnék a fiúnak, nyílnék én a lánynak, az igaz szerelemnek és az elmúlásnak. Ha én kapu volnék, mindig nyitva állnék, akár honnan jönne, bárkit beengednék, nem kérdezném tőle, hát téged kiküldött, akkor lennék boldog. Ha mindenki eljött, ha én ablak volnék, akkor a nagy lennék, hogy az egész világ láthatóvá válik, megértő ha mindent megmutattam. Ha én utca volnék, mindig tiszta lennék, minden áldott este fényben megfürödnék. Alattam a föld is sírva beomolna. Ha én zászló volnék, sohasem lobognék mindenféle szélnek, haragosan lennék, akkor lennék boldog, ha kifeszítenének, s nem lennék játéka mindenféle szélnek. október 22. A különböző magyar egyetemek küldötteiket a Budapesti Magyar Műszaki Egyetemre irányították, ahol két kar hallgatói nagygyűlést hirdettek 15 órára, amelyen a megelőző hetek eseményeinek hatására a diákság az oktatáspolitikával szembeni elégedetlenségének az egyetem vezetősége és a diáktársak előtt kívánt hangot adni. A 4-5 ezer fő részvételével tartott gyűlés kimondta a csatlakozását a Magyar Egyetemisták és Főiskolások Szövetségéhez. A Budapesti Műszaki Egyetem vált a forradalom gyújtópontjává, falai közül indult útjára a forradalom. Indul a pesti tüntetés. A Petőfi szobor felől, Kossuth utcáján özönöl, három szín oltalma alatt az ifjú magyar áradat.
szívekből kinyilatkozó egység ez itt. Mindenható, felülről nem hazudható, nem oldható, nem rontható. Októberi tavaszt hozó. A Kossuth nóta dallama szilajul szebb, mint valaha. Nyomul a háromszínű sor. Egy emberfürtös balkonon zászló merészkedik elő. Könnyet ejt a járókelő. Feltámadási körmenet vonul. Hívő magyar sereg. Millió résből fényre jő egész országnyi tüntető. Ó, forradalmi honfiság! Őszharmatán kinyílt virág, te félelem és csalatás alól kivillanó parázs, te csipkerózsa álmú nő, íj virradása serkenőt. Te föld alatti szenvedély, így bújtogass! Magyar, ne félj! Hírrel híreztelt szerteszét, a szabadság jövetelét. Követ rá, ez itt az én hazám. A mező útját járom én, a gyárak súlyát hordom én. Bárki vessen követ rá, ez itt az én hazám. Széles a föld, magas az ég, mérföldes csizma sem elég, de egy sebb föld vár mindig rá. A jövő szabad szép szavát jelented, ó hazám. Széles a föld, magas az ég, mérföldes csizma sem elég, de egy sebb föld vár mindig rám, ez itt az én hazám. Múltam bölcső melegén, a létem ezer fűszerét, a vígaszt, a száz arcukán, te nyújtod, ó hazám. Hitem a szerény büszkeség, békétlen békés nemzedék, múlt jelens jövő szól hozzám,
Kérem Slezsák József polgármester urat és Demeter Zoltán országgyűlési képviselőnket, hogy tartsák meg köszöntő beszédeiket. Tisztelt ünneplői közönség, kedves vendégek, hozzátartozók, ismerősök, galvácsi lakosok. Köszöntök mindenkit, aki mai ide eljött és elfogadta meghívásunkat, hogy együtt ünnepeljenek velünk. Engedjék meg, hogy Galvács-község önkormányzatának képviselő testülete nevében, valamint Galvácsért Barátikor Egyesület és a Bükk 900 Természetbarát Egyesület megbízásából köszöntsem az itt megjelent ünneplőket. Külön köszöntöm Révész Máriusz kormánybiztos urat, aki elfogadta a meghívásunkat, és együtt ünnepel velünk, délelőtt folyamán már volt alkalmunk találkozni. Demeter Zoltán országgyűlési képviselő, aki rendszeresen jár ide hozzánk, és sok gondot, problémát igyekszünk együtt megoldani. Dr. Hudák Zitárt, az edelényi járási hivatal vezetőjét, Lói Balázs, az edelényi város alpolgármesterét, Rozloznik János Tényt, Rudolf Telep polgármesterét, Dr. Répási Róbert országgyűlési képviselőt, egyébként külön köszönjük a segítséget és a közreműködést. Köszöntünk minden 1950-as hősök jelenlévő hozzátartozóit, rokonait, leszármazottait. Köszöntöm Ferenc Károly Szentlő Római Katolikus Egyházközség esperesét, Benke András Szentlő Református Egyházközség tiszteletesét, köszöntöm Simka Bélánét, a Bányaipari Dolgozók Szakszervezetének Szendői Alapszervezet vezetőjét, az oktatási intézmények vezetőit, képviselőit, az itt megjelent vállalkozókat, támogatókat és minden kedves részvevőt, aki a mai ünnepségünkön megjelent. Tisztelt ünneplő vendégek, kedves vendégeim! A mai napon többszörös okunk van az ünneplésre. Az egyik ilyen ok, hogy a napokban országszerte, így Galvácson is igyekszünk méltóképpen megünnepelni 1956. október 23-át a forradalom és szabadságharc 61. évfordulóját. A másik ok, ami miatt összegyűltünk, és a mai napon
hogy az 1956-os forradalom és szabadságharc emlékére, tiszteletére kiírt pályázaton önkormányzaton sikeresen pályázott, és így sikerült a megye egyik legkisebb településén méltó emléket állítani az edelényi járásban történt eseményeknek, és abban aktív szerepet vállaló embereknek forradalmároknak. Az okok között tartjuk azt is számon, hogy az emlékpark megvalósítása során soha nem tapasztalt összefogás, támogatást kaptunk egyénektől, civil szervezetektől, közmunkásoktól egyaránt. Valószínű ez a magyarázat annak, hogy mindössze 30 nap alatt átépítettük Galvás község központját, itt, ahol most tartózkodunk, és méltó helyen a templom mellett megépült az 56-os emlékpark, a teret pedig október 23-a tének neveztük el. Öröm számunkra az is, hogy a BÜK 900 Természetbarát Egyesület külön pályázatban nyert, és megvalósította a Galvács külterületén, a délelőtt folyamán tapasztalták a Bódavölgyi 76-osok emléktúra szakaszt, egy Galvás történelmében első település helyétől indult, és 4-5 kilométer szakaszon át a Görögbércig tartott. Kopjafákon méltatta 56 hőseit, Galvács község túra szakaszának végén pedig emlékművet és egy pihenőt alakítottak ki, amit külön megkoszoroztunk délelőtt. A közös célunk a civil szervezetekkel és a helyiekkel az volt, hogy méltóképpen ünnepeljük meg a forradalom és szabadságharc napját. Emellett a természet és a Galvács kulturális örökségét ápolva olyan hagyományt teremtsünk, hogy ez a túra minden évben megismétlődjön, és minél nagyobb számban részt vegyenek rajta. Itt mondok köszönetet mindazoknak, akik támogatták, segítették az építkezést. Dedics Pál kőműves, Galvácson dolgozó közmunkások, építéshez szükséges anyag beszerzésért a Dolomit Kft., Bakó Zoltán kőfaragó és Sarátnám tulajdonképpen még sokáig. Galvács község lakosai mindazoknak, akik ha nem is fizikai munkával, de együttérző, meg támogató megnyilvánulásaikkal segítették és lelkesítettek bennünket az építés során. Kedves jelenlévők, kedves ünneplők! A köszöntőm végére értem, és záró mondatomat azzal szeretném befejezni, amit a emlékfalon is fel van tüntetve. Ahol a hőseket nem felejtik, ott mindig lesznek újak. Őszinte szívvel kívánom, hogy ez a mondat legyen örökérvényű, és e szerint cselekedjünk mindannyian, mi is, utódaink is. A jövőben is ez vezérelje mindenkit, miközben hálás szívvel mondunk köszönetet, emlékezünk meg 1956-os hősökről. Köszönöm szépen, hogy meghallgattak. Én is nagyon nagy tisztelettel és még annál is nagyobb szeretettel köszöntöm a kedves megjelenteket, képviselőtársaimat, polgármester urat, hivatalvezető asszonyt, az egyházak részéről itt lévő lelkészeket, és természetesen köszöntöm a túrán részt vett gyermekeket, felnőtteket, egy szóval kedves mindannyiukat. Ezen a mai ünnepen, amikor egy teret vagy emlékhelyet adunk át, természetesen emlékezünk arra, ami nemzeti ünnepünkön október 23-án történt, és tesszük ezt azért, mert nekünk, magyar embereknek ez fontos. Hiszen az ünnep az mindig meg akar bennünket erősíteni életünk egy-egy pontján, ez adja a belső tartalmát. És ha számba vesszük, miben is áll október 23-a lényege, mondhatjuk, pontosan illeszkedik a török elleni harcok, aztán a Rákóczi szabadságharc és 1848-49 ügyéhez.
hiszen ezek mind a függetlenségért való harcok voltak, és mind elbuktak. Mégis ezekre gondolva húzhatjuk ki magunkat, és mondhatjuk egyenes gerinccel, hogy jó magyarnak lenni. De nem csak, mint magyarok emlékezhetünk 1956-ra. Abban a szűk két hétben egy nemzet jogos harcán túl egyetemes, minden emberre érvényes ügyről volt szó. Ez pedig nem más, mint az embernek a szabadsága, a szabadság utáni vágy és óhaj, amit úgy gondolom, hogy mindig és mindenhol tiszteletben kell tartani, és aminek a határait kizárólag akkor volna szabad átlépnünk, ha valaki azt megengedi. És tudjuk, hogy a diktatúrák sosem kértek engedélyt ilyesmire, hanem egyszerűen beleavatkoztak az embereknek az életébe, és pedig a legerőszakosabb módon. Nem csak előírták, hogy kinek mit szabad gondolnia, miről beszélhet, hanem az 50-es években nálunk azt is be kellett jelenteni, és bizonyára itt vannak olyan korosztályok, akik ezt át is érték, hogy melyik háznál van disztóölés, mennyi zsírt sütöttek ki a levágott disztóból, amiből aztán be kellett szolgáltatni egy részt. Október 23-a arra emlékeztet minket, mivé lesz az ország, ha mindenki életébe beavatkoznak, és mindenkit kényszerítenek valamire, ráadásul kifejezetten idegen érdekek szolgálatában. Elkeseredés. És az elkeseredés egyszer csak felcsap az égre, és már az életünk sem drága, mert azt mondjuk, hogy nem akarunk így élni. Én azt gondolom, hogy Isten bennünket, embereket a maga képére és hasonlatosságára teremtett, és éppen ezért kell nekünk embereknek egymást tisztelnünk, és tiszteletben tartanunk, és végképp törekedni arra, hogy a másik ember életébe illegitim módon nem avatkozunk bele, és legfőképpen nem erőszakkal. Mit ünneplünk nemzeti ünnepünkön? Az én véleményem szerint azt, hogy emberek néhány napra legyőzték az önzésüket, sőt még életük legközvetlenebb féltését is, és közben pedig készekké váltak a legnagyobb áldozatra, hogy legyen vége az állapotnak, amikor gátlástalanul be lehet avatkozni bárki életébe, és családja mindennapjainak eseményeibe, de még a gondolkodásába és a hitébe is. És azok az emberek, akik önmagukat győzték le, akkor erre az áldozatra bizonyultak késznek. És ünnepelni őket ezért csak is úgy lehet, hogy törekszünk méltóvá lenni áldozatukhoz. És akkor ünneplünk jól nemzeti ünnepünkön, ha látjuk azt, hogy mire kötelez bennünket a régiek helytállása, vagyis fölébe nőni önmagunknak és áldozatot hozni. Így legyen ez itt Galvácson az önök és mindannyiunk életébe. Köszönöm megtisztelő figyelmüket. Most pedig felkérném Révész Máriusz kormánybiztos urat, hogy tartsa meg ünnepi köszöntőjét. Valahol elindul egy gondolat, láthatatlanul és észrevétlenül, és elmevércen lélekvölgyön át egetverő eszmévé lelkesül, korlátokat zúz, gátakat ragad. Tisztelt polgármester úr, tisztelt képviselő urak, tisztelt búdvavölgyi polgárok, borsodi polgárok, szeretettel köszöntöm Önöket ezen a napon, amikor ünnepelni jöttünk ide. Ünnepelni, mert a híres mezőségi költő Vas Albert szavaival történelmünk során többször elindult egy gondolat, eleinte talán láthatatlan és észrevétlenül, és elmebércen lélekvölgyön át egetverő eszmévé lelkesült, korlátokat zúzott és gátakat ragadott magával. A múlt században Magyarországnak az volt a tragédiája,
hogy sokáig beszorult két embertelen ideológia közé, a fasizmus és a kommunizmus közé. Először a fasizmus tette tönkre az országot, majd miután befejeződött a II. Világháború, a szocializmus. Miután ideértek a szovjet csapatok, megerőszakoltak több ezer asszonyt és leányt, elvittek 5-700 ezer embert munkaszolgálatra, akiknek jelentős része soha nem jött többé vissza. Elfoglaltak házakat, lakásokat, gyárakat, földet, elvitték a terményt, és mindent tönkretettek. Ellenséget most is találtak. Papokat, cserkészvezetőket, kulákokat és városi polgárt. Erről aztán beszélni sem volt szabad, sőt mindezt 4 évtizedig felszabadulásként ünnepeltették. Később maguk közt is ellenséget találtak, például Rajk Lászlót, akit látványos kémperben ítéltek halálra 1949-ben. Felszámolták a demokráciát, elvitték az ország egyik miniszterét, a kisgazda Kovács Bélát. A nagymamám például 5 gyermekkel magyar maradt egyedül, az ő házukat is elvették Kőbányán. És ez pont abban az időben történt, amikor Apró Antal a nép nevében a társadalmi egyenlőségre hivatkozással egy elegáns villát foglalt el magának a Szemlőhegyi úton. Gyurcsány Ferenc egyébként ma is ebben az 50-es években rekvirált házban lakik. Az élet 1956-ra teljesen kilátástalan lett, és akkor valahol elindult egy gondolat, eleinte talán láthatlan és észrevétlenül, és végül október 23-án 56-ban kitört a forradalom, amely korlátokat zúzott és gátakat ragadott magával. 1956-ban a kommunista diktatúra ellen fellázadók is reményt akartak, volt egy álmuk a szabadságról, a szabad Magyarországról. Októberben joggal hitték, hogy leszámolhatnak a félelemmel és hazugsággal, és reményt adtak a magyar nemzetnek, hogy lehet szabadságban élni. 1956-ról sokaknak a pesti srácok jutnak eszébe, akik szembeszálltak a szovjet tankokkal, akik a barikádokon lelték a halálukat. Másoknak a forradalom vezetői, Nagy Imre és mártírtársai, akik élére álltak a felkelésnek, és akik szembefordultak saját elvbarátaikkal, és akik az akasztófáig kitartottak a forradalom mellett. Vannak, akik a munkásokra és egyetemistákra gondolnak, hiszen október 23-án is minden a műegyetemen kezdődött, később a forradalom eredményeinek védelmére létrehozták a munkástanácsokat, akik lefegyverezték az ADH-t, megszervezték a lakosság ellátását, biztosították a forradalom napjaiban a rendet. Később sztrájkokat szerveztek tiltakozásra a forradalom leverése után, közülük kerültek ki a megtorlás áldozatai is. Arra viszont sokkal kevesebben gondolunk, és kevesebbszer, hogy 1956 a vidék forradalma is volt. Ezért fontos emlékeznünk itt a Bódva völgyében az edelényi járás forradalmáraira, hiszen a gondolat itt is elindult, és itt is korlátokat és gátakat zúzott. Október 23-án reggel 9-10 óra körül a Piac téren gyűlést tartottak több száz lakos részvételével, megkozózták a hősi emlékművet, majd a tanácsházára vonultak, ahol összeállították a helyi követeléseket. A pontokkal a küldöttség indult gépkocsival a megyeszékhelyre, ahol átadták a megyei munkástanácsnak. A felvonulást követően traktorral lerombolták a szovjet hősi emlékművet. A községi munkástanácsot október 27-én este választották meg a kultúrházban. A munkástanács elnöke dr. Hatvani Viktor lett. A választás után Hatvani beszédet mondott, amelyben nyugalomra intette a lakosságot, ezután nemzetőrséget állítottak fel itt is, amelynek a parancsnoka Varga Ferenc rendőrtörzsőrmester lett. Október 29-én Edelényben megválasztották a községek küldöttéből a 110 tagú járási munkástanácsot és vezetőit. Elnökké a szendrői küldöttet Hatvani Viktort, helyettesének a szendrői Elmolnár Györgyöt és Csóré Mihályt választották. A testület döntött nemzetőrtanács az önmagát ellenőrző fegyelmi bizottság járási karhatalom létrehozásáról, a járási küldötteit is kijelölte a megyei munkástanácsba. Az edelényi járásban a vezetők józansága miatt nem voltak a gyűlölt intézmények vezetői elleni bosszú hadjáratok. Bár a kiharcolt szabadság és függetlenség csak néhány napig létezett, mégis gyalázatos bosszú áldozata lett az egész magyar nemzet. És a megtorlás ismét kegyetlen volt. És nem csak Budapesten, így volt ez vidéken is. Itt a járásban összesen 35 településről 148 szemét állítottak bíróság elé, 60 Viktor például életfogytiglani börtönbüntetésre ítélték,
és 1969-ben a szabadulása után 2 évvel halt meg. Az áldozat azonban mégsem volt hiába való. Az 1956-os események örökre nyomot hagytak történelmünkben, mert a gondolat elindult, és végül nem lehetett többé megállítani. 1990-ben, majd egy kicsit később 2010-ben Magyarországnak lehetősége volt ismét szakítani a reménytelenséggel, és élt is ezzel a lehetőséggel. Eldöntöttük, hogy nem kívánunk együtt élni a hazugsággal és a félelemmel. Egy arab mondás szerint, akinek reménye van, annak mindene van. A minket sújtó társadalmi, gazdasági nehézségek, természeti és emberi mulasztásból fakadó katasztrófák ellenére mondhatjuk, hogy most van reményünk, lehetnek álmaink. Bízhatunk abban, hogy méltó utódai tudunk lenni azoknak, akik történelmük során reményt adtak nekünk, a magyar nemzetnek. Nem szakadhatunk el a múltunktól, az elődeinktől, hiszen tetteikkel megalapozták a jövőt, a mi jelenünket. Rajtunk múlik, hogy mit kezdünk ezzel. Kedves barátaim, ha visszaidézzük 1848-at, áprilisban nem hőzöngő, gyűlölködő, bosszúért lihegő, hanem felelős, dolgozni, építeni akaró és változtatni képes emberek álltak az ország élére. Férfiak, akik tudták, hogy nincsen előre elkészített út, csak olyan, amelynek köveit személyesen rakják le. Vezetők, akik nem a nyugati minta másolásába fogtak, hanem az ország saját pályáját keresték. Nem válságot kezeltek, nem a régi kabátot foltozgatták, hanem új ruhát szabtak. Nem hivatkoztak nehézségekre, nem keresték a kifogást, nem menekültek a munka elől. Azonnal cselekedtek, jót s jól. Amikor a polgári kormány átvette a hatalmat, egy adósságban fuldokló, megroppant gazdaságú, hidehagyott országot kapott örökségül. További megszorítást, át kell alakítani az elosztó rendszereket, további pénzeket kell elvenni a hétköznapi emberektől, munkásoktól, tanároktól, közalkalmazottaktól, kiabálták, írták mindenhonnan. Nincs más út, csak az, amit az előző kormány járt, ismételgették. Mi azonban nem tévesztettük szem elől sem 1848, sem 1956 forradalmi eszméit. Azonnal munkához láttunk. Először sokan mosolyogtak, amikor miniszterelnökünk azt mondta, forradalom történt a választásokon a szavazófülkékben. Ma már nem mosolyognak. És tudjuk, hogy valóban forradalmi átalakulások történtek az országban. A külhonyi magyarok például állampolgárságot kaptak. Az embereket sújtó megszorítások helyett a bankok, multinacionális vállalatok járultak hozzá a válság leküzdéséhez, akik az előtte levő években irdatlan nagyságú profitot realizáltak Magyarországon. Új alkotmányunk lett, és önálló gazdaságpolitikát folytatunk. Olyan adórendszert alkottunk, ami figyelembe veszi a gyermeknevelés költségeit, hiszen mi nem bevándorlással, hanem magyar családok gyermekvállalásával szeretnénk orvosolni demográfiai problémáinkat. Hogy érdemes volt járni a saját utunkat? Mára elértük, hogy a külföldiek úgy adnak hitelt Magyarországnak, hogy ezért még fizetnek is. Elértük, hogy az első fél évben idén nem hiánya volt a költségvetésnek, hanem 1,5%-os többlete. A változást már érzik a családok is. A jövőbe vetett bizalom változását jelzi, hogy ma 1,5-szer annyian kötnek házasságot évente, mint 2010-ben. Növekedett a születések száma is. 700 000-rel többen dolgoznak ma Magyarországon, mint mikor kormányozni kezdtünk. Ez már vannak olyan területek, ahol munkaerő hiányt jelent, itt ebben a térségben ez még nincs teljesen így. De ezzel együtt elmondhatjuk, hogy néhány éve Magyarországon még a munkanélküliségtől félünk, és ma egyre nagyobb helyen az lett a probléma, hogy nincs elég munkaerő. Érzékelhetően növekedtek a bérek, és ez úgy tűnik, hogy folytatódni fog az elkövetkező években is. Az emberek, családok, városok, amerre járok, bíznak a jövőben, tele vannak tervekkel, ötletekkel. Csak gratulálni tudok az 1956-os tanúsvény kigondolóinak. Nagyon sok helyen jártam az országban, még történelmi tanúsvényt nem láttam sehol. Nagyszerű gondolat, hogy az emlékezők a természettel közösen alkossanak emléket az 1956-os forradalom helyi hőseinek. Ahogy a tábla írja, a túránk alatt többször megpihenhetünk, és elgondolkozhatunk a múlt és jövő kapcsolatán, és a kopjafáknál fejet hajthatunk a forradalom helyi vezetőinek emlékműve előtt. Azoknak az embereknek az emléke előtt, akik 1956-ban elindították a gondolatot,
amely korlátokat zúzott, gátokat ragadott, eszmévé lelkesült és lehetővé tette, hogy mi és a gyermekeink egy szebb, egy boldogabb korban élhessenek. Köszönöm szépen! Felkérem dr. Hatvani Zoltán urat, hogy tartsa meg az 56-os forradalom és szabadságharccal kapcsolatos beszédét. Amikor polgármester úr felkérte erre a megemlékezésre, először három kérdést fogalmaztam meg. Azt kérdeztem magamtól, hogy vajon az etérségben élő, az itt élő emberek mit tudnak 1956-ról, különösen azok a felnőttek, akik iskolában ellenforradalomról tanultak. És vajon tudják-e azt, hogy kik voltak ezek, akiknek nevét itt olvashatjuk a márványtáblába vésve? Tudnak-e róla valamit? És azt a kérdést is feltettem magamnak, hogy vajon ki mit gondol arról, hogy ez az emlékmű miért éppen itt épült? Ezekre a kérdésekre válaszokat keresve 17-18 éves korom emlékeit is felidézem, és megemlékezésemben. Tisztelt ünneplő közönség, kormánybiztos úr, képviselő urak, polgármester úr! 1957. július 29-én 9 órakor Miskolcon a megyei bíróság nagy tárgyaló terme előtt várakozunk 25-30-an. Az Edelényi járás munkástanács 7 vezetőjének tárgyalására jöttünk. Mindnyájunkat a következő napok eseményei és az azokat lezáró ítélet hirdetés foglalkoztat. Az Észak-Magyarország április 18-i számában a Nincs számukra könyörület című cikkében hazaárulással vádolta őket. Súlyos büntetésekre számíthattunk. Feszült várakozásunkat, lánccsörgés és csoszogva közeledő léptek zaja szakította meg. A börtön felőli folyosón megjelentek a tárgyalásra elővezetett rabok. Heten egymás után, bokáiknál közös láncra fűzve. Kezük is bilincsbe, de fejüket büszkén felemelve, szeretteiket, hozzátartozóikat keresik. Megkezdődött az egy hónapig tartó tárgyalás. Megjelennek előttem a tárgyalás fontosabb eseményei is. Emlékezem az M. Tóth Imre ügyész által felsorolt vádakra. Emlékezem a meghallgatott 95 tanú némelyikének vallomására. Köztük Gyávákéra, Bátrakéra egyaránt. Ki az állás, aki félelmem miatt vállalta a hamis tanú szégyenletes szerepét, de voltak bátrak is, akik nem féltek a fenyegetéstől, és nem vállalták a nyomozók által előre megírt vallomásokat. Az ügyész dr. Hatvani Viktorra, Tömöl Bélára, Boskó Károlyra halálbüntetés kiszabását indítványozta. Emlékezem az ítélet hirdetés előtt átvirasztott, átsírt éjszakák kérdésére, halál lesz-e, vagy csak élethagytiglan. Emlékezem Koharek József bíróra, aki kihirdette a szovjet és a kádár diktatúra ítéletét. A vádlottak bátran, egymás iránt bajtársiasan viselkedtek, bűnösnek nem vallották magukat és tetteiket nem bánták meg. A kihirdetett ítéleteket méltósággal vették tudomásul. Emlékezem a súlyos börtönévekre. A kettészakított család életét élve, mint annyi más család ezekben az években, kín osztály idegenné bélyegezve, de büszkén, odabent a férj, az édesapa rabláncon. Most egy pillanatra a múltból a jelenbe lépve kérdezhetik önök, vagy bárki, aki megállít ezelőtt a emlékfal előtt, kik voltak ők és mit tettek, amiért 1957-ben börtönbe zárták őket, és ugyanazért a tetteikért most, ma itt, Edelénybe, a 60 év múlva Galvácson és a falu felett, Görögbélszent pedig itt és most,
az utódok emlékművekben örökítették meg tetteinket. És ha sejtették volna, hogy dr. Hatvani Viktor, Tömör Bélát és Boskó Károlyt életfogytiglani, dr. Kovács Sajos 7 évi, Tóth Istvánt és Nagyfejejő Jánost 15-15 évi, és dr. Borsovai Lengyel Gyulát 6 évi börtönbüntetéssel sújtja a Kádár diktatúra népbírósága, vajon akkor is vállalták volna küldetésüket? E kérdésekre válaszokat is az emlékeimből idézem. Emlékezem a Vörös Hadsereg által hozott kommunista diktatúra 1945 és 1956. október 23 közötti éveinek napjainak gyermekfejjel átélt rettegéseire, igazságtalanságaira. Emlékezem a hazug újságokra, a köztünk élő besuggókra, a deportálásokra, az internálásokra és a földműves emberek verejtékkel szerzett és művelt földjének, állatainak, szerszámának kolhozosítására. De emlékezem 1956. október 23-ra is. Igen, amikor a magyar nép fellázadt orosz és magyar elnyomói ellen. Először Budapesten, majd az ország nagyvárosaiban, és néhány napon belül az ország legkisebb falvában is kitört a forradalom. Ennek a harcnak ezer arca volt. Budapesten a forradalmárok Nagy Imre vezetésével kormányt alakítottak, a pesti srácok, munkások, egyetemisták fegyverrel, benzines palackokkal harcoltak az orosz tankok ellen. Miskolcon, a fővárosban Miskolcon és az ország több helyiségében, az AVH-sokon és a pártfunkcionáriusokon népítéleteket hajtottak végre. De a forradalom ott volt a legkisebb faluban is, itt is, Galvácson is. Ott volt minden lakásban, hol örömet és reményt keltre, hol rettegve a számonkéréstől. És ott volt minden iskolában, például azzal, hogy a ránk kényszerített orosz helyett a jövőben szabadon választhattunk idegen nyelveket. És ott volt az utcákon, ahol az idegenek ismerősként mosolyogtak egymásra. És a rossz lelkiismeretük miatt bujkáló rendőrök helyett önkéntes nemzetőrök járőrei vigyázták a rendet. Emlékezem 1956. október 26-ra, amikor Edelény és Szendrő, Ormosbánya, Szögliget, Galvács és a járás valamennyi falvának népe tetteivel azt üzente a helyi diktátoroknak, hogy nem tűrjük tovább. Szabad akaratuk szerint megválasztották előjáróikat, és megsemmisítették a gyűlölt hatalom jelképeit. Mindenfelé hullottak a vörös csillagok. Szendrőben a nép ledöntötte a szovjet emlékművet. 12 boldog napot éltünk meg bámorosan a szabadságtól. A szabad világ csodálattal tekintett erre a maroki népre, amíg szembeszállt a világ második legnagyobb hadseregével. Az edelényi járás küldöttei is megválasztották munkástanácsaikat. A galvácsi munkástanács elnöke Orosz István tanító lett. A községek küldöttei járási munkástanácsot választottak, ahol Galvácsot Szabó Bálint képviselte. És kik voltak ők, akik neveit ez az emlékmű megörökíti? Dr. Hatvani Viktor 54 éves szendői lakos járási főjegyző és a Független Kisgazdapárt megyei főtitkára, ezért 1948-tól 55-ig politikai menekült, majd fogoly, szabadulása után gépkezelő Ormosbányán, 1956-ban a szendrői, községi, majd az edelényi járási munkástanács elnöke. Boskó Károly, 38 éves edelényi lakos, nyugalmazott katonatiszta, járási nemzetőrség parancsnoka. Dr. Kovács Lajos, 34 éves szendrői lakos, a szendrői állami erdőgazdasági jogásza, a járási munkástanács vezetőségének tagja. Tóth István, 22 éves edelényi lakos, bányaraktáros, a Forradalmi Ifjúsági Szövetség szervezője, a járási munkástanács vezetőségének tagja. Nagyfejejő János, 54 éves edelényi lakos volt, csendőrtiszt helyettes, az edelényi nemzetőrség parancsnoka. És dr. Borsovai Lengyel Gyula, 50 éves edelényi ügyvéd,
a járási munkástanács vezetőségének tagja, jogügyi tanácsadója. Megválasztásuk után a következő fogadalmat tették. A munkástanács a szabadság teljes kivívásáért harcoló népet minden erejével és tudásával, Istenbe vetett hitével szolgálni fogja. Célja a rend, a béke, a testvéri szeretet elmélyítése a járás lakosai között. Megtartották fogadalmukat, ezért érdemlik meg ezt az emlékhívet. Tovább emlékezem. Eszembe jutnak a szabadságharc november 4-i elbukását követő megtorlás eseményei. Az orosz harckocsi alakulatok november 6-át követően végig dübörögtek a bódavölgyi falvakon is. Nyomukban a visszatérő kommunistákkal. Elkeseredve és gyermekes dühünkben az úttestre és az útmenti falakra festettük a Marsz ki Ruszkit. Budapest eleste után fegyveres harcnak itt már nem volt értelme. Emlékezem 1957. március 5-re. Jöttek Kádár pribékjei, és letartóztatták a járási munkástanács hétvezetőjét. A 8-at a szendrői Elmornár Györgyöt már nem érték utol. A 24 éves fiatalember menekült hazájából, mint a többi 200 000 magyar, ki a megtorlás elől, ki a jobb, a szabadabb élet reményében hagyta el hazáját. Azokban a hónapokban az ország minden településén, Budapestről a legkisebb faluig folytak a letartóztatások. Előjöttek búvó helyeikről, a népharag elől elmenekült kommunisták és bosszúért lihegtek. Az edelényi járás falvaiból több mint 100 forradalmát elhurcoltak, és a népbíróságok közel 100 esetben hoztak ítéletet. És ezek az ítéletek ugyanolyan súlyúak és kíméletlenségűek voltak, mint a fővárosiak. Az edelényi per elsőrendű vádlottjának másodfokú tárgyaláson például az a Vida Ferenc, aki Nagy Imre miniszterelnököt és társait halálra ítélte, azt mérlegelte, hogy nem kell-e az edelényi járás munkás tanácsának elnökét is halálra ítélnie. Arra a kérdésre, hogy vállalták volna-e küldetésüket akkor is, ha sejtik a reájuk váró büntetést, biztos választ nem adhatok. De szerintem, aki fegyvert fog a szabadságáért, az nem gondol a halálra. Most eszembe jut, ezelőtt az emlékmű előtt állva a már említett Nincs számukra könyörület című újságcikk, és annak is az a mondata, amit most idézek. Azt sem érdemlik meg ezek az emberek, hogy nevüket leírjuk, de le kell írnunk emlékeztetőül tanulságként, hogy még unokáik is úgy beszéljenek róluk, a hazát akarták eladni hazárulók. Azokat a neveket, amelyeket a sorokkal Tóth Ferenc újságíró bemocskolt. Ha élne és itt állna most előttünk, erről az emlékműről, a történelmi igazság tételről fényesre csiszolva olvashatná. És ő előtte kérdezné most meg az unokáit, dédunokáit, szégyelik-e nagyapjukat, dédapjukat. És megkérdezném tőlük azt is, hogy szerintük kik voltak a hazárulók. Azok-e, akik idegen hatalom kiszolgálói voltak, vagy azok-e, akik hazájuk szabadságáért szembeszálltak ezzel a hatalommal. 1957-ben senki sem hitte volna, hogy a halállal vagy rabsággal sújtott forradalmárok tetteit és neveit egy emberöltővel később emlékművek örökítik meg, az akkori győztesek neveit pedig történelem könyvünk szégyenlapjaira írja az utókor. Hálát adok az Istennek, hogy megértem ezt és részese lehetek példamutató életükre történő megemlékezésnek. Tisztelt ünneplő közönség! Hozzátartozóként köszönetet mondok az 56-os emlékbizottságnak, amiért ennek a Galvácson megépített emlékműnek a támogatásával is megerősítette azt a tényt, hogy az 56-os forradalomnak voltak hősei és áldozatai is, Budapestől oly távoli helységekben is, mint Edelény, Szendrő és a járás számos települése, és az itteni hősök áldozatvállalása a haza számára azonos értékű a fővárosi hősök áldozatvállalásával. Köszönet illeti
azokat is, akik fogadókészek voltak az Emlékbizottság kezdeményezésére, és megépítették helyi és térségi büszkeségpontjainkat. Ezért mondok köszönetet a hozzátartozók nevében Slezsák József polgármester úrnak, aki a forradalom járási vezetőinek és áldozatainak emlékére a Galvácsi 56-os emlékhely építését kezdeményezte, tervezte és építését irányította. Köszönet illeti a BÜK 900 természetbarát egyesület alapítóit, Albert Tamást és Hatvani Viktort is, akik szintén az 56-os emlékbizottság támogatásával a Galvács feletti csodálatos kilátást nyújtó, amit már nagyon sokan tapasztalhattunk. Görög Bércen építettek emlékművet, igen, amelyhez ma több száz fiatal túrázott az 56-os tanösvényen. Ők képviselik azt a nemzedéket, amelyiknek ezzel az emlékművel továbbadjuk történelmi örökségünket. Ha ezek az emlékművek nem épültek volna meg, a térség helyi történelmének egy nagyon fontos szakasza a végleges feledés homályába merült volna. A sportnyelvén szólva, azt tennénk, amit a váltófutásban az a futó tenne, aki a feléje nyújtott stafétabotot nem veszi át. Az emlékmű eredetileg a járási munkástanács 7 vezetőjének emlékhelyeként lett tervezve, azonban később egy ötlet nyomán úgy gondolta az építő, hogy felajánlja az emlékfalat a volt Edelényi járás valamennyi 56-os áldozatra ára emlékezni kívánó önkormányzatnak, intézménynek vagy hozzátartozónak emléktábla elhelyezésére. E felajánlásra eddig elhelyezést nyert a szentendrei dr. Bodnár József, a volt Finke és Slezsák Béla és Kocsis Mihály, a Rudolf telepi Antal Zoltán, Balázs György, Demeter József, Fodor Sándor és Székely Sándor, valamint a térség forradalmi eseményeiben nagy szerepet játszó bányászok emlékére a szénbányászati dolgozók szakszervezete által elhelyezett emléktábla. Reméljük, példájukat sokan követik majd. És befejezésül egy kérés az emlékműnek otthont adó galvácsiakhoz. Fogadjuk be ezt az emlékművet. Legyünk büszkék arra, hogy Galvácson épült, mert amellett, hogy épített környezetünket szépíti, megítja, vonzóbbá teszi, küldetése is van az utánunk következő nemzedékek számára. De egy emlékpark alkalmas lehet arra is, hogy rohanásaink közben megpihenjünk padjain és elcsendesedve gondolkozzunk múltunk, jelenünk és jövőnk dolgai felől. Önök közül és közületek legifjabb galvácsiak, sokan ezt majd a ma ültetett lombos hársa árnyékában tehetik meg. Kormánybiztos úr, köszönetet mondok önnek a hozzátartozók nevében is elődei méltatásáért és azért, amért ide utazott, hogy jelenlétével is hangsúlyozza az esemény jelentőségét. És köszönetet mondok önöknek, képviselő urak, és valamennyi jelenlévő ünneplőnek, mert megtisztelő jelenlétükkel önök itt és most avatták élő emlékparkká ezt a helyet. Köszönöm a figyelmüket. Az emlékmű megáldására megkérem Ferenc Károlyt, a Szentendrei Római Katolikus Egyházközség esperesét, illetve Benke Andrást, a Szentendrei Református Egyházközség tiszteletesét. Dicsőítessék a Jézus Krisztus! Kedves testvérek, pár évvel ezelőtt adtuk át ezt a felújított templomot itt mögöttem, és most egy olyan szép ünnepre ébredtünk, amikor emlékezünk azokra, akik hősi halált haltak az 56-os forradalomba. És ez méltó helye megemlékezésnek itt a templom melletti téren, és alkalmas arra, hogy egy kicsit múltból táplálkozzunk, és erőt merítsünk. Kedden fogok menni nagypapám sírjához, aki 6 évet volt Csíkszeredán börtönbe, azért, mert nem állt be a TSZ-be, kitartott élete utolsó pillanatáig, és elmegyek
nagybátyámhoz, papám testvéréhez, aki Márton Áronnak volt hosszú éveken keresztül az iroda igazgatója, és a kommunista börtönökbe végig kísérte őt. És az ember, amikor így összekötődik ezekkel az emberekkel, akik a saját őseim, akkor egy kicsit összeköttetésbe kerülök azokkal, akik az én területemen adták életüket tulajdonképpen ugyanazért. Csak 700-600 kilométerrel odébb. Ugyanazért, hiszen a kommunista hatalom mindenütt, Erdélyben és Csíkban is, itt is ugyanazokkal az aljas módszerekkel dolgozott, ugyanazokat a módszereket használta, tönkretette az én családomat, tönkretette sokunk családját, békéjét, nyugalmát. És jó ezekre az emberekre emlékezni, mert ezekből az emberekből táplálkozunk. Ezek az emberek adnak erőt, példamutató életük, nekünk is, habár sokkal könnyebb az életünk, de mégis amikor kihívások érnek bennünket, akkor erős lélekkel tudunk ezeknek a kihívásoknak megfelelni. Ilyen lélekkel fogok itt állni, és megáldani ezt az emlékművet. Most mindannyian álljunk fel. Könyörögjünk. Istenünk, szálljon áldásod erre az 56-os áldozatokra emlékeztető új emlékműre, hogy mindenkiben, aki erre rátekint, aki itt imádkozik, a hősök iránti tiszteletet ébresszen. Hozzátartozóik számára legyen ez az emlékmű a megbecsülés jele. Fájó szívvel gondolunk rájuk, fogadd őket az örök hazába. Zaklatott és szörnyű véget ért földi élet után, te légy számukra a boldogság, a megnyugvást, a véget nem érő életet adó erő. Figyelmeztessen ez a hazánkért, hazánk szabadságáért életüket áldozó és emlékeztető emlékmű magyar hazánk iránti kötelességünkre, felelősségünkre. Adj, Uram, a megholtaknak örök nyugodalmat, áld meg ezt az emlékművet, és tedd az emlékezés szent helyévé, és végül mindnyájunknak adj békét és egyetértést. Közösen imádkozzuk el a mi atyánkot. Mi atyánk, aki a mennyekbe vagy, szenteltessék meg a te neved, jöjjön el a te országod, legyen meg a te országod, amint a mennyben, úgy a földön is. Minden nap kenyerünket add meg nekünk ma, és bocsásd meg vétkeinket, miképpen mi is megbocsátunk az ellenőrzőknek. És ne vigyünk a kísértésbe, de szabadítsunk meg a gonosztól, mert tiéd az ország, a hatalom és a dicsőség mindörökké. Az Úr legyen veletek, és a felelkedve. Áldjon meg benneteket a mindenható Isten, az Atya, a Fiú és a Szentlélek. Mondjunk áldást az Úrnak. Istennek legyen hála. Istennek népe, ki e térre érsz emlékezni, áldjon meg téged az Úr, és őrizzen meg téged, világosítsa meg az Úr az ő orcáját te rajtad, és könyörüljön te rajtad,
fordítsa az Úr az ő orcáját tereád, és adjon te néked békességet. Amen. Foglalják el a helyüket a kedves testvérek. Egy igét olvasok a zsidókhoz ért levél 11. részéből, a 35. verstől a 38. versig. Másokat viszont megkínoztak, akik nem fogadták el a szabadulást, hogy dicsőségesebb feltámadásban legyen részük. Ismét mások megszégyenítések és megkorbácsolások próbáját állták ki, sőt még bilincseket és börtönt is. Megkövezték, szétfűrészelték, kardélre hányták őket, juhok és kecskék bőrében bujdostak nélkülözve, nyomorogva, gyötrődve azok, akikre nem volt méltó a világ. Azok, akikre nem volt méltó a világ. Itt is lehet a nevüket olvasni. Mert mindazok, akik hajlandóak akár az életüket is feláldozni, Istenért, hazáért és családjukért, olyanok, akikre soha nem méltó a világ. Mert a világ igazából nem becsüli meg azokat, akik valóban jót tesznek velük. Ady Endre írja a Magyar Messiások című versében, hogy ezerszer messiások a magyar messiások, és üdve nincs a keresztnek, mert semmit se tehettek, ó, semmit se tehettek. Hiszem, hogy Ady Endre tévedett. Tehetnek a magyar messiások. Ha csodát nem is, de példát adhatnak. Felelősségünk, hogy adjunk példát az utánunk jövő nemzedékeknek. Azzal is, hogy kimerjük írni a nevüket a hősöknek, akikre emlékezünk, mert van olyan település, ahol ezt mind a mai napig nem merték megtenni, emlékművet ugyan avattak, de nevet nem írtak rá egyet se, csak azt, ahol a hőseket nem felejtik, ott születnek újak. Olyan jó, hogy itt igen, a neveket is kimerték írni. Mert valójában a legnagyobb dolog az, ha a nevünk nem pusztán kőbe vésve, hanem felírva van a mennyek országában. Nem újdonság az, hogy valakit üldöznek, hiszen a keresztény vallás az, amelyik kezdetétől fogva üldözésben részesül. Hiszen az Úr Jézus Krisztussal is azt tették, mert nem volt rá méltó a világ. Adja Isten, hogy ezek a példák számunkra ne elrettentőek, hanem sokkal inkább biztatóak, erővel feltöltőek legyenek, mert a bosszúállás egyedül Istené, a miénk az emlékezés és a példaadás. Így legyen. Amen. Lehetőséget adtunk arra, hogy minden település a saját hősét egy emléktáblát tüntesse fel, amelynek koszorúzása most következik. A fedeli eljárás a tanács elnökének és tagjainak tábláját koszorúzzuk, amelyre felkérem Dr. Budán Zitát és Horváth Dénest, az Edelényi Járáshivatal és Földhivatal vezetőjét, Dr. Fatmani Zoltán és családját, Dr. Engelhofer Balázsnét, született Fatmani Ildikó, Kovács Gyulánét, született Tömöl Éva, Lojt Balázs és Hadovás Pál, Lezsák József, Galvács polgármestere, Németh István, Galvács alpolgármestere. Thank you.
emléktáblájának koszorúzására megkérem Pálinkás Jánost és Pálinkás Pálnét. Emléktáblájának koszorúzására megkérem Bodnár Jánosnét és Pálinkás Bélánét. Edelény Finke emléktáblájának koszorúzására megkérem Bodnár Jánosnét és Pálinkás Bélánét. Szendrőlád emléktáblájának koszorúzására megkérem Dr. Osváth Istvánt és Osváthné Kocsis Magdolnát. Telep emléktáblájának koszorúzására megkérem Rozlozsnik Jánosnét és Rozlozsnik Jánost, valamint Balázs István. Ipari dolgozók szakszervezetének tábláját koszorúzza Simkó Béla és Simkó Béláné. Ünnepségünk zárásaként hallgassuk meg a szózatot.